Sziasztok! Ma megkérdezzük Kulci embert, hogy a Mobilfox memberöke. Jó napot! Maga Mobilfox member? Igen. Akkor ezt a iPhone 15 Pro Max-ot elhajthatja, és ha összetörik, akkor a magáé lehet. Tényleg? Igen. Biztos, hogy benne? Biztos vagyok benne. Szólja már. 3, 2, 1. Buktassuk meg a céget! Nézzük. Remélem összetört. Képernyő. Snowpora. Hát ez most nem nyert, majd máskor. Következő videóban. Sziasztok! Sziasztok! Ma megkérdezzük Kulci embert, hogy a Mobilfox memberöke. Jó napot! Maga Mobilfox member? Igen. Akkor ezt a iPhone 15 Pro Max-ot elhajthatja, és ha összetörik, akkor a magáé lehet. Tényleg? Igen. Biztos, hogy benne? Biztos vagyok benne. Szólja már. 3, 2, 1. Buktassuk meg a céget! Nézzük. Remélem összetört. Képernyő. Snowpora.